Igazából a gyerekeket nagyon foglalkoztatja tulajdonképpen a szerelem témája. Az állatok pedig evidens, hogy nagyon közel állnak a gyerekekhez, ehhez a korosztályhoz. És igazából jó társításnak tűnt ez, hogy akkor szerelmes állatokról szóljon ez a kötet. Turbékolsz és turbékolok, táncot járunk a párkányon, nem fárad a lábsatorok, ennél többre nem vágyom, minden oly csodásan ragyog, szép a táj és szép a jövő, micsoda madártávlatok, a szív nagy terveket szövő, buruka buruké, bururú buruku, turbula burbulé, burbulu turbuku, buruka buruké, bururu buruku, turbula burbulé.